Sziasztok srácok! Vajon az a 3 ember ott valóban leszállt a Holdra? Hát most a mai videóban ki fog derülni. Legutóbb a Houstoni űrközpontban voltunk, akkor azt néztük meg, hol képzik ki az űrhajósokat, most pedig azt nézzük meg, hogy honnan lövik ki őket. Bejöttünk és megyünk is már a busztúrára, oda kell bemenni, onnan fog indulni 10 perc múlva, reméljük, hogy még fel tudunk huppanni. Ugye több helyen olvastuk, hogy érdemes ezzel kezdeni, hisz körbevisznek az egész komplexumon, és akkor utána egyesével fel fogjuk fedezni a helyeket. Minket körbe nem olyan nyitott vonat, mint Houstonban, hanem egy zárt, hatalmas nagy. Tudjátok, mint itt Amerikában, ezek a bizonyos szürke kutyák, a Greyhoundok. Mi mielőtt ide bejöttünk a Kennedy Space Centerbe, megvásároltuk online a jegyet, mivel jóval olcsóbb úgy, és letöltöttük a hivatalos applikációt, hogy mindig online lehessen nézni, hogy merre tudunk menni, van interaktív térkép is. Megálltunk az Apollo Artemis épületénél, és itt fogunk most körülnézni, amíg a többiek bent vannak, mi a külső részekkel kezdjük. És a rakéta kilövéseket pedig innen az Apollo Artemis épületétől szokták nézni, ezekről a bűnékről, nem csak ez az egy van, hanem ott a hátsó részen van még nagyon sok, és ott van a kilövőállomás, oda szokták kivinni a VAB épületétől. Ez az az épület, ahol összeszerelik ezeket a rakétákat, és 3,5-szer elfér egymás mellett benne az Empire State Building, tehát el tudjátok képzelni, hogy milyen hatalmas méretek vannak, és oda 4,3 mérföld távolságra 7 óra alatt egy hatalmas nagy hordozó járművel, amiben 2700 lóerő van, hiszen V16-os dízelmotorok mozgatják, közel 1 mérföld per órás sebességgel, kicsivel több mint 7 óra alatt oda kijuttatják a rakétát, és onnan fogják kilőni. A buszos túravezető elmondta, hogy most kedd délután is lesz egy kilövés, szóval innen lehetne nézni. Gyertek, most kiviszünk titeket oda a másik oldalra is. Ott lehet látni azt az épületet, amiről beszéltem, és még elmondok egy-két érdekességet róla. Oda teljesen nem lehet kimenni, ott van hátul a nézőtér, és amögött van az a nagy épület, ahol összeállítják a rakétákat, és azt is elmondták nekünk, hogy van rajta egy amerikai zászló, aminek egyetlen csíkjába elfér egy egész busz, szóval el tudjátok képzelni, hogy milyen hatalmas nagy. Mielőtt ide kijöhettünk, megnéztünk bent 2 videót, az első holdra szállásról, hogy mennyi kísérlet volt a holdra szállásra, hogy versenyeztek egymással az amerikaiak és az oroszok, és végül az amerikaiaknak sikerült. Ezek a viták az Apollo küldetések körül alakultak ki, amik azt állítják, hogy az amerikai kormány és a NASA meghamisította az űrutazást, hogy megnyerje az űrversenyt a Szovjetunióval szemben. Az Apollo 11 küldetés és Neil Armstrong történelmi lépése a Holdon az emberi kitartás és innováció csúcspontját jelentette. Bár az interneten számos összeesküvés elmélet kering az űrutazás körül, fontos megjegyezni, hogy a tudományos közösség és a történelmi adatok egyértelműen alátámasztják az Apollo küldetések valódiságát. A holdra szállás vitathatatlanul az emberi felfedezés egyik legnagyobb mérföldköve volt, amelyet széleskörű bizonyítékok és tanúvallomások támasztják alá, beleértve a küldetések során készült fotókat, videókat és a Holdról hozott kőzetmintákat is. Ennek a hatalmas teljesítménynek az elismerése nem csak a tudomány és a technológia előrehaladását ünnepli, hanem az emberi álmok és törekvések megvalósulását is. Tehát állíthatjuk, hogy a holdra szállás valóban megtörtént. Hiszen most láthattuk az előbb ezeket a fotókat és videókat, minden dokumentáltak, nem csak az elbukásokat, hanem a valódi holdra szállást is. Persze vannak még mindig szkeptikusok, akik azt állítják, hogy ezek sem voltak valódiak, és megrendezték, mert hogy mitől állt úgy az amerikai zászló a Holdon, vagy mitől volt ott lábnyom, de hát szkeptikusok mindig voltak, és lesznek is, úgyhogy ezzel kell tudni együtt élnünk, viszont az adatok és a tudomány ezt elfogadta, az emberek a Holdon jártak, és az Apollo 11 küldetés sikeres volt, és leszállt az a bizonyos sas a Holdon.
Itt van mellettem egy Apollo rakéta, amilyet már Houstonban megnéztünk. Annak a felépítéséről részletes infókat a videóban találtok. Van itt több dolog, például beöltözhetsz asztronautának és fotó készülhet rólad, aztán van ajándékbolt itt, hogyha megfordulunk, akkor megismerkedhetünk még jobban az űrutazással. Ide rekonstruálták, hogy nézett ki a Holdra szállás, ebben a nagy csarnoképületben itt az Apollo űrhajó, illetve rakéta alatt meg lehet ezt nézni, lehet látni a zászlót, hogy teljesen ki van feszítve, hiszen nem lobogott, ott nincs szél. Itt ez a kiállítás mutatja be azt a pillanatot, amikor a sas leszállt. És ezzel az egyterű járgánnyal vitték el a kilövésre az űrhajósokat. Rengeteg ugyanolyan dolog, illetve kiállítás van itt is Floridában, mint Houstonban. Ezeket mi átugorjuk, hiszen ezekről már beszéltünk, ezeket már megmutattuk nektek. Reméljük, hogy láttátok már azt a videónkat, és így tudjátok most követni az új felfedezéseinket itt Floridában, a Kennedy Space Központban. Még mindig az Apollo Artemis csarnokában vagyunk, és ez a hatalmas nagy ajtó mögött az Apollo 14-nek az űrkapszuláját tudjátok megtekinteni. Különböző űrruhák vannak még kiállítva, valamint erekjék. Ezen az üzleten keresztül lehet visszamenni a buszhoz, lehet itt venni szuvenyírt, pólókat 25 dollárért, sapkákat 30 dollárért, aztán lehet venni zoknit, labdát, minden, amit megkívánsz. Látjátok, hogy milyen hatalmas ez a hordozó rakéta? Újabban már ilyenekkel lövik fel az űrhajókat. Ugye említettem nektek az előbb, hogy egy hatalmas nagy hordozó rakéta áll itt az épület előtt. Méghozzá azért, hiszen itt az épületben megismerhettük azt a hosszú folyamatot, ahogy a NASA tudósai kitalálták, hogy egy olyan űrsiklót szeretnének létrehozni, ami újra használható, ami embereket tud, ami árut tud az űrbe juttatni, és ez volt az Atlantis űrsikló. 1985. október 3-án indult az első missziójára, részt vett a nemzetközi űrállomásnak az építésében, a Hubble űrteleszkópnak a karbantartásában, rengeteg embert juttatott fel a nemzetközi űrállomásra is. 2009-ben hajtották végre az utolsó missziót, ezzel jelezve, hogy lejárt a misszió, vége lett, és aztán 2011-ben itt a Kennedy Space űrközpontban, Floridában kiállították, és most mi is meg tudjuk nézni, hogy is nézett ki, mekkora volt, és hogy milyen érdekességek történtek még vele. Rengeteg kísérlet zajlott, hogy hogyan tudják létrehozni ezt az űrsiklót. Ez is nagyon érdekes volt, ahogy eljutottak erre a pontra. Egy repülőnek, félig rakétának kinéző valamit képzeljetek el, hiszen látjátok is. És az az érdekessége az egésznek, hogy ilyen pici szivacsokból, pici szivacs részekből tették össze a külsejét a járműnek, éghetetlen szélvédőket kapott, és úgy indul el a Földről, mint egy rakéta, és úgy érkezik vissza, mint egy repülő. Ettől lett újra használható, és több missziót is végrehajtottak az Atlantisszal. 30 missziót hajtottak végre, és aztán kiállították ugye itt a hátunk mögött, és az interaktív kiállítás keretében betekintést nyerhetünk a pilótafülkébe is. Gyertek! Helyet is lehet foglalni itt, és akkor lehet fotózkodni, és ki lehet próbálni, hogy mennyi mindent láttak akkor a pilóták. Az űrsiklón 3 ilyen hatalmas nagy hajtómű foglalt helyet, és ezen kívül volt még rajta kisebb hajtómű is, az űrben való mozgatását elősegítve. Egy ilyen hajtómű 2200 kN leadására volt képes, és a motor belsejében a folyékony, hideg nitrogén több mint 3300 Celsius fokos hőmérsékletre hevítette fel. Hogyha gyerekkel jöttök, akkor ezt ők is nagyon fogják élvezni, mert ez a kiállítás sokkal interaktívabb, mint a Houstoni. Itt látjátok, hogy van egy űrállomás, ahol például tudnak játszani. Itt például van még egy csúszda is,
ahol a gyerekek le tudnak csúszni ide az alsó szintre. Ezen a részen pedig megtudhatjuk, hogy aludtak az asztronauták, hogyan ettek, és hogy mentek el WC-re. Nézzétek ezeket a hatalmas méreteket, föntről nem tűnt ekkorának az Atlantis, gyönyörű. És itt lehet igazán látni azt, hogy milyen kis apró részekből van összetéve az alja is, ami hőálló. Ez pedig itt az újabb Astrovan, ami az Atlantis űrsikló személyzetét szállította a kilövés előtt az űrhajóhoz. Műfogsorosoknak nem ajánlom, mert kieshet. Most jöttünk ki a szimulációról, nagyon jó volt, beálltunk egy sorba, és akkor mindenki szépen beballagott, és így rázkodtunk, egy teljes felszállást szimuláltak. Tomi elmondta, hogy műfogsorosoknak nem ajánlott, úgyhogy azok nem menjenek, meg akik nem bírják az ilyesmit. Aztán lehet itt venni jégkrémet, be lehet ülni egy kávézóba, itt, hogy most kijöttünk ugye az Atlantisnek az épületéből. Itt található meg a NASA-nak a legnagyobb űrtematikájú üzlete, szóval kikapcsolódásra, vásárlásra és családdal eltöltött időre is alkalmas ez a park. Ezért mondtam az előbb, hogy ez sokkal interaktívabb ez a floridai, mint a houstoni, szóval, hogyha választani kell, akkor inkább ezt válasszátok. Van itt rengeteg étterem, játszóház is a gyerekeknek, és hogyha megfordultok, itt van a shop, illetve egy ilyen tréning center is, ahol esetleg asztronautákkal is tudtok beszélni. Van egynapos, kétnapos jegy is, de van éves bérlet is. Ez itt a marsjáró, ez már volt a Marson, vannak rajta csomó kamerák, meg minden, meg lehet nézni, hogy mivel közlekedtek fent az űrben. Az itt látható országok pedig részt vesznek a mai napig is a nemzetközi űrállomásnak az üzemeltetésében és az űrkutatásban is. Az Astronauta Training Centerbe csak foglalással lehet bemenni, úgyhogy most bemegyünk ide a Gallowaybe, és van itt Starbucks is, mert itt az a minden. Ugye ott jöttünk be hátul, itt balra van a rakétapark, amit szintén meg lehet nézni. És akkor bejöttünk ide a Gatewayhez, ahol ugyancsak tematikus kiállítás van, a gyerekek, a kicsik és a nagyok megismerkedhetnek a különböző anyagokkal, a Boeing, a SpaceX, a Starliner mit tettek hozzá, de mi is az a Gateway? A Gateway az az Artemis űrprogram keretein belül egy kiinduló pontként fog szolgálni, illetve szolgál az űrben, ahonnan a Mars expedíciókat, a Mars missziókat fogják végrehajtani. És ez pedig itt a kilövő állomás, a szállítóval, a hordozó rakétával, a toronnyal, ahonnan ugye felszáll, amit mutattunk nektek, ez 1/25-ös kicsinyítése annak a nagy kilövő állomásnak. Itt lehet igazán látni a méreteket, hogy 1/25-ös kicsinyítésben vagyunk mellette, de még így is jóval nagyobb, mint mi. Szóval ennyi volt a park, nekünk nagyon tetszett, mi már össze tudjuk a két parkot hasonlítani, és ez jobb volt, mint a houstoni, nagyobb is és interaktívabb, de szerintem amit akartunk, megnéztünk. Sok ugyanolyan dolgot láttunk, mint ott, úgyhogy igen, elég volt, menjünk. De a napnak itt még nincs vége, most megyünk vissza az autóhoz, még a tömeg előtt, elmegyünk Orlandóba, elfoglaljuk a szállásunkat, utána választunk valami kaját, mert éhesek vagyunk, igaz? Éhes vagy? Jó, akkor menjünk. Vajon Slim Chicken fogunk ma is enni? Ez egy nagy rejtély. Nem biztos, szerintem nem. Majd meglátjuk. És
akkor most pedig kijöttünk a Kennedy Space űrközpontból, itt a kifele vezető úton vagyunk már, és félre tereltek minket, de mindenkit, mert hoznak egy űrhajóhoz vagy űrrakétához tartozó alkatrészt, és most lehet, hogy ki fogunk szállni, és meg fogjuk azt is nézni, hiszen nem tudunk mit tenni, félre kellett állnunk ide a fűre. SpaceX-nek hozzák az egyik alkatrészét, mindjárt ide is fog érni, nézzétek meg! Play, 'cause life is still a mystery. Bent vagyunk most már Orlandóba, előbb voltunk az outletba, körülnéztünk, nem találtunk semmit. Ebből is látszik, hogy ilyen felkapott outletekben nem olyan jó menni, mert ott kicsit drágábbak a dolgok. Mi viszont már jó előre bevásároltunk, ugye, szerencsénk volt, és akkor ott ilyen $12 meg tudtuk venni a ilyen prémium boltokba a ruháinkat. Szóval igen, kíváncsiak voltunk, hogy milyen ez az outlet. Hát igazából nem csalódtunk, na, erre számítottunk, hogy nem lesz ott semmi, ami nekünk való, és leárazott. Most viszont itt vagyunk a Raising Cane's-nél, mert Slim Chicken az nincs. Beálltunk a sorba, és olyan nagy a sor, hogy a sheriff irányítja a sort, 2 sorba megyünk. Mit röhögsz? Hát csak azt röhögöm, hogy nem tudom hány mérföldes körzetben ez az egyetlen egy ilyen Raising Cane's étterem van, és az történt, mint annak idején, mikor megnyitották Nevadába az In-N-Out-ot. Igen. Szóval ez van, 2 sorba megyünk, most várunk. Az épületbe esélytelen bemenni, mert fullon van, tehát ott is állnak előtte, és csak úgy engednek be, hogyha valaki kijön. És akkor gondoltuk, hogy most így a poén kedvéért beállunk ide, és akkor kicsit amerikaiasodunk, úgymond. Kocsiból rendelünk. Reméljük mindjárt sorra kerülünk. Már éhesség van. Megkaptuk a kajánkat, megkaptuk a piánkat, a jobb oldalon fizettek terminálon, mi a bal oldalon ott a kis ablaknál, és mindig, amikor ment át az úton a csaj, a jobb oldalnak odaadni, kitette a bóját, és akkor utána meg, amikor visszament, akkor beszedte, szóval így minden nagyon biztonságos volt, a sheriff is mondta, hogy ide álljál be, és akkor majd én fedezlek téged, majd később engedem rád az autót, szóval így minden nagyon ott volt. Az italunkat viszont elrontották, mert 2 limonádét rendeltünk, de 2 kólát kaptunk, a másiknak adták oda a mi rendelésünket, viszont nem az volt, hogy cseréljétek ki, hanem megtarthattuk, és még kaptunk pluszba 2 üdítőt is. Szóval tök jó fejek voltak. Úgy is csinálta a Mr. Bean a bizonyos videóban?